Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, ezzel a szeretett kedvessel. Tegnap egy női változatot csináltam bónuszként. Hát, ha ezzel tudtam kárpótolni néhányak, aki várt rá, hát ez olyan lett, amilyen. És most megnézzük, hogy a szokásost, hogy mi történt ezzel a személlyel, akinek majd most érkezik az energiája, mert egyáltalán nem biztos, hogy mindig ugyanarról beszélünk, mindig ugyanannak a személynek érkezik az energiája. Ez abszolút nem tőlem, nem tőlünk függ. Valószínűleg olyat mutatnak, amit éppen látnunk kell, mert én meggyőződéssel hiszem azt, hogy azok nézik a videót, akinek valami van benne, valami fontosat akar átadni, azok éreznek velem egy hullámhosszot, egy hasonlóságot, akiknek én valamit át tudok adni, közvetíteni tudok, és pont ilyenről szólnak ezek az Ikerláng workshopok is, és most elmondom, hogy a következő hétvégén, vagyis október 11-12-én lesz az ősz utolsó ilyen workshopja. 9-ig lehet rá jelentkezni, mert hát azért kell egy nap, amíg én úgy rákészülök, hogy tudjam, hogy hányan és kik jönnek. Úgyhogy aki kíváncsi arra, hogy mi történik vele valójában, és mire számíthat, és ő hogyan befolyásolhatja ezt, mármint ezt az Ikerláng utat, de aki csak föl szeretne készülni, mert valahol belül érzi, hogy ő neki valami több van a háttérben, mint egy egyszerű párkapcsolat, vagy akkor annak mindenkinek a figyelmébe ajánlom, mert itt olyat hallhattok, amit máshol sehol nem olvastok. Ezek olyan információk, amik hát jól el vannak rejtve, megvannak, csak ehhez bizonyos fokú tudás kell, és hogy megmutassák. Tehát ez nem mindenkinek mutatják meg ezt a tudást, bármennyire is keresik, illetve akinek megmutatják, nem mindenki érti meg, mert ez bizony a tudatosságtól függ, hogy ki mennyire jutott már előbbre a szellemi fejlődés útján, úgyhogy én ezt próbálom átadni ezeken a workshopokon, úgyhogy szeretettel várlak benneteket egyenlőre személyesen, de ez ne szegje kedveteket, mert mármint, hogy keressetek, mert találunk megoldást, akármi, milyen szituáció is lesz. Na, akkor nézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg, hogy van ő most, mit él át, mit gondol, bármi, amit megtudhatunk róla. Mit él át ő? Talán imádkozik. Sokat imádkozhat, mert olyan különleges dolgok történnek vele, váratlan, különleges, amire csak azt tudja mondani, hogy ezt az élet küldi a számára, a sors akarja így. Néhány dolog emlékezteti a múltjában lévő dolgokra, és azoknak, mintha a megismétlését élni meg, ilyen déjà vu érzése van sok esetben, és hát ezt nem tudja másképp lekezelni, csak úgy, hogyha esetleg imádkozik, vagy elkezdett mélyen a lelkével beszélgetni, vagy elkezdett mélyen magába nézni. Ezt megkérdezzük, hogy melyik lehetséges, de nézzük a lelkészt. Mit jelent itt a lelkész, mit tudhatunk meg vele kapcsolatban? Lehetséges, hogy itt, mint mondtam, mélyen magába néz,
de ezek olyan nagyon mélyen vannak, illetve olyan nagyon fájdalmasak az ő megélése szerint, hogy hát nem szívesen teszi ezt. Hát egyikünk sem, azt azért megmondom, hogy ez mindenkinél így működik, hogy amikor elkezdünk önismeretet, akkor nagy fájdalmak, sírások és minden olyan szembesülések várnak ránk, amelyek nem kellemesek, és ez látszik őnella is, sőt, még az is látszik, hogy olyan, mintha ennek hatására ő ráébredne, hogy akár a múltban, akár a közelmúltban a szívének kedves személyt azt még meg is bántotta, vagy esetleg olyan dolgokra ébredhet rá, hogy hazudott, hogy mire gondolt a másik, amikor ő neki azt mondta, hogy ő nem őszinte vele, hogy nem tisztességes. Tehát, hogy így ezek ami miatt ők egymástól távol vannak, hogy mi ennek az oka, erre kaphat esetleg válaszokat, amikor ő így magába mélyed, amiket mostanában mondjuk támogatnak az energiák is, hogy egy belső önvizsgálatot tartsunk. Na és akkor nézzük az ajándékot, hogy erről mit tudhatunk meg, mi itt ez a múlt, vagy az ajándék. Mint ahogy mondtam, itt lehetséges egyeseknél, hogy egy múltban kezdődött szerelem újul ki, vagy annak az emléke kísérti újra és újra, illetve annak a megtapasztalása, amit akkor például esetleg másképp döntött, és most újra ezt a hibát követi el, és most ráébred, hogy újra ezt a hibát követem el, és hát változtathatnék, de miért nem változtatok? Hát mert ahhoz neki saját magán kellene először változtatni, és úgy látszik, hogy ezt ő most kezdi felismerni, hogy ahhoz, hogy ne ugyanazt a döntést hozza, ne kövesse el ugyanazt a hibát, ahhoz neki valamit változnia kellene. És akkor nézzük ezt a váratlan örömöt, hogy erről mit tudhatunk meg. Hová megy, hová? Hát egyelőre az a reakciója rá, úgy látom, az régi bevált szokásait ismétli meg, mert hogy nagyon sokan vannak, akik úgy mondjuk idézőjelesen úgy oldják meg a problémájukat, hogy visszamenekülnek a jól ismert közegbe, sokan a családhoz, sokan a rosszul működő házasságba, de hát azt már ismerem, azt már tudom, hogy milyen vacak, és akkor inkább abban el vagyok, mert hát, és akkor itt sorolhatnám ezer kifogást, hogy miért kell azt választani, és mondom, mindig kifogás, amikor már valahol belül érezzük, hogy változtatnunk kell, akkor minden, ami azt megakadályozza bennünk, az puszta kifogás, és semmi több. És ez látszik nála is. Na, akkor megnézzük, hogy jössz te, mint néző, ebbe a képbe, hogy gondolkodik rólad ez a szeretett személy, mit gondol rólad. Úgyhogy ez a kérdés, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek, milyen gondolatai vannak, mit gondol róla. Elképzelhető, hogy egy múltbeli beszélgetés, aminek az lett az eredménye, hogy külön váltatok, vagy távolság alakult ki közöttetek, azt az újra és újra előtérbe kerül nála, ennek hatására érzi azt a nagy veszteséget, és valamiféle
akadályt is, de akkor most először ezt kérdezzük meg, hogy milyen akadály van itt az ellenségre, kérnék szépen, hogy mit érez ő ennek az akadálynak, mi az akadálya. Akármennyire fájdalmas is megélni azt a szituációt, ahol az előbb is mondtam, hogy ő újra és újra visszamegy, akár egy rossz környezetbe is, mégis az a biztonságos, és itt akadályként ez merül fel leginkább, hogy neki ezt kellene, ezt a komfortzónához való ragaszkodást, ezt a függőségeihez való ragaszkodást kellene már megszüntetni. Ez a legnagyobb akadály, és valószínűleg kapja ő ehhez az energiát, tehát a felismeréshez, ennek a problémának a felismeréséhez kapja ő a különböző figyelmeztetéseket, de nem akar róla tudomást venni, és veled kapcsolatos, ez már látom, amit az előbb is mondtam mindenképpen, tehát hogy így visszamenekül abba a környezetbe, ami számára nem jó, de ismerős. És ez a legnagyobb akadály a jelenlegi, a gondolatainak a más útra való terelésében is, és ez az, amin változtatnia kellene neki. Na nézzük ezt a veszteséget, hogy mi itt ez a veszteség. És itt megint az, hogy neki hatalmas átalakulást, hatalmas változást kellene megélnie, megvalósítania az ő elköteleződése, a hűsége felé, vagy abban az irányba, tehát ami iránt ő hűséges, ugye az előbb mutattam, hogy visszamenekül abba a megszokott környezetbe. Tehát azt neki ott valami őrült nagy módosítást kellene csinálnia. Nagyon nagyot kellene, hogy ahhoz, hogy az a találkozás, amire ő vágyik, jelen esetben úgy gondolom, hogy veled, amit a lelke mélyén kíván, óhajt, az megvalósuljon, ehhez neki nagyon nagy dolgot kellene tenni. Na nézzük a katonatisztet, hogy mi ez itt. Hát az, hogy esetleg külön vagytok, vagy távolságban köztetek, az bizony őt nagyon is váratlanul éri, újra és újra pofontja csapja, mondjuk így saját magát, tehát ahogy ráébred, hogy külön vagyunk, Úristen, külön vagyunk. És akkor ez ilyen ezt az érzést érzékelem most, hogy így időnként szembesül vele, nem mintha nem tudná, csak úgy olyan időnként úgy melbevágja a felismerés, és ezzel egyidejűleg pedig fél, hogy mi lesz így az ő érzéseivel, fél, hogy ez már megint kuka, mármint az érzései, hogy már megint nem talál viszonzásra. Ott van benne a félelem, vagy a féltékenység is, hogy esetleg te találsz magadnak valaki mást, és akkor megint csak az, hogy ő is, akkor mi lesz ő vele? Hogyan lesz ő vele így? Na hát ez bizony probléma lehet benne, láthatólag ez nagyon-nagyon foglalkoztatja. Na de itt most megmutatkozott valami már az érzéseiből, de most akkor konkrétan rá is kérdezünk, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak a néző iránt ennek a szeretett személynek. Ez a kérdés. Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? A szívében milyen érzések vannak? Mindenféle, úgy látom, milyen érzések vannak? Hát
remények, vágyak, szeretet, de ott vannak az akadályok, a megélés, a szenvedélyes, tüzes megéléssel kapcsolatban, ott vannak ezek az érzések is benne, pontosan, amit az előbb láttunk. Tehát, hogy ő neki ehhez, hogy ő felismerje, hogy a saját kudarcait az ő működése okozza, hogy neki ahhoz, hogy ne kudarcként élje meg, és ne akadályként, és ne nehézítésként élje meg a veled való kapcsolatát és érzéseit, ahhoz neki magában kellene változtatni, neki magában kellene hátrahagyni valamit, vagy valamiket. Na, megnézzük, hogy mit kellene hátrahagyni. A tolvajra kérnék szépen, hogy mi az, amit ő neki most már ideje lenne. Hát láthatólag itt arról beszélnek, hogy azokat a megszokásait, azokat a hitrendszereket, amiket ő magába szívott eddig, azokból bizony időn, de már láthatólag időnként ebből jönnek fel benne olyan dolgok, hogy ezt ő észrevesz, hogy ez nem jó. De nem tud vele mit csinálni, inkább csak elszomorítja, hogy hát ezzel én nem tudok mit kezdeni, de valójában ezzel kellene kezdeni. Például így a belső gyermek munka során, amikor ilyeneket csinálunk, akikkel így együtt dolgozunk, vagy jönnek a kurzusaimra, nekik ilyen téren lesz egy csomó felismerésük, hogy ők bizony ennek kapcsán élik az életüket. Ezeknek a régi sémáknak, amit eddig magukban hordoztak. Nagyon sokan például anya-lánya vagy szülő-gyermek viszonylatban rengetegen hordoznak magukban sérelmeket, aminek itt van az alapja. Ezt mutatja, hogy a régi berögzött sémákat, és nem tudunk róla, nem tudunk arról, hogy ez hogyan alakul ki, hogyan vesszük át, és amikor így a közös munkánk során például erről beszélünk, akkor nagyon sokszor vannak ezek a felismerések, megértések, hogy te jó ég, akkor ezért van, és onnantól kezdve elindul egy ilyen feloldozás, kioldódás, és nagyon sok esetben, mire a kurzus végére érünk, addigra ilyen teljes őszinte megbocsátások, elengedések tudnak végbe menni, tehát valódi oldások, csak pusztán attól, hogy ezeket így átbeszéljük és rávilágítok arra, hogy mi az, amit nem veszünk észre. Őszintén szólva én is, amikor ezt először, tehát amikor tanultam, és amikor végigcsináltam magammal, én is akkor döbbentem rá, és pont ezért is tartok erről kurzust, hogy hasonló segítséget tudjak adni másoknak. Őnek is ez nagyon jó lenne, de hát nem tudom ki ez az ő, és egyébként is nem tudom, hogy ide találna-e hozzám, tehát ha igen, akkor szívesen látom, mert nagyon-nagyon szívesen segítek ebben, ugyanis megváltoztatja az egész életünket, mindent. Az utolsó szögig mindent megváltoztat ezek a felismerések. Na, megnézzük akkor még itt az ellenséget. Szóval neki ezt, ha maga mögött tudná hagyni, úgy látom, hogy ez lenne a legjobb. Persze az is igaz, hogy ugyanez érvényes rátok is, tehát hogy mindenkire. Még én rám is hiába, én évek óta csinálom már ezt, és még mindig vannak olyan felismeréseim, amiket eddig nem találtam, amivel eddig nem találtam szembe magamat, vagy nem mertem szembenézni én sem, évek után is. Tehát azért mondom, hogy ez mindenkire egyformán érvényes, nem csak rá, mert mindenki ugyanígy működik, csak nem tudunk róla. Viszont itt a különböző problémák megélésé kapcsán ott van az a hitbeli bizonytalankodás. Tehát hiába vannak vágyai és reményei, mély reményei és veled kapcsolatosan,
valahogy ő nem hiszi el, hogy ez lehet tartós, nem hiszi el igazából mélyen magában azt, hogy létezik ilyen, hogy két ember ilyen mélyen tud kapcsolódni. Egyszerűen nem volt. És akkor itt megint visszacsatolok ide, hogy lehet, hogy ő azt tapasztalta meg az eddigi élete során, hogy mindenki csak így haverkodott, és nem volt igazán mély érzelem, és lehet, hogy a szerelmei is olyanok voltak, hogy állandóan becsapták, elárulták, megcsalták, és nem hiszi el, hogy létezik igazi mély szeretet, nem csak ez a kihasználós fajta, vagy nem csak a testiségre alapuló fajta, és ez, ami még nagyon nagy akadályt képez itt benne. De valójában, ha ezt itt feldolgozza, ha ezt itt rájön, hogy a családi mintából hozza ezt a kétkedést, ezt a bizonytalankodást, akkor onnantól kezdve már ez is változik benne. Úgyhogy hát nagyon-nagyon azt tudom mondani, hogy nagyon fontos helyet foglalsz el az életében. Nagyon nagy szeretettel van irántad, viszont nála az önszeretet az nagyon jó lenne, ha változna, de ez csak akkor tud változni, ha ő felismeri. Az én véleményem szerint ez csak akkor lehetséges, ha megtanulunk ésszel is megérteni saját magunkat, a környezetünket, a rokonainkat, az ismerőseink viselkedését. Tehát ezt meg kell tanulni, hogy ők mit csinálnak, ráébredni, hogy mit csinálok én, mit csinálnak ők, és akkor utána lehet ezt átkonvertálni az érzésekre, és lehet kiegyensúlyozni, mert addig viszont csak olyan kapcsolatok jönnek az életünkbe, amiben biztosan sérülünk előbb vagy utóbb, de biztosan, mert hogy a kiegyensúlyozott harmonikus kapcsolathoz két kiegyensúlyozott és harmonikus emberre van szükség, anélkül puszta ábránd minden, tehát hogy jönni fog majd a fehér lovon a királyfi, és akkor én ennek hatására ki fogok fényesedni, és ragyogóvá válok. Ikerlangok esetén legfeljebb előfordul, az igazi, nem az, akit itt a köznyelv beszél, az az én értelmezésem szerinti igaziak, de a többi esetben, és ott sem azt jelenti, hogy meg is marad, hanem csak meglátják ezt a ragyogó állapotukat, és utána pedig ott is visszajön a sötétség, tehát nem hozza el a felhőtlen boldogságot senki a számunkra, ha nem teszünk érte. Viszont megnézhetjük, hogy ez a személy, ez a szeretett kedves mit tesz a jövőben, a következő néhány napban, egy hétben azért, hogy a nézőhöz közelebb kerüljön, tehát mi várható ettől a szeretett személytől, mi várható tőle, mire várhat a néző tőle, mire számíthat. Ez itt a nagy kérdés, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől következő néhány napban. Hát arra, hogy nagyon fog hiányolni téged, ez kétségtelen, belevetekszik a reménytelenségbe, újra és újra próbál ötletelni arról, hogy hogyan lehetne itt valamit csinálni, de újra és újra elveszti ezt a fajta reményt, ami veled kapcsolatba hozható, vagy ahogyan jobban tudna hozzád kapcsolódni. Hát látom, hogy így teljes zűrzavar lesz az ő fejében, az ő életében. Na nézzük meg ezt a betegséget, hogy ez itt mit jelent. Ismét csak a múltból kiindulva, csak a nehézségeket, a problémákat látja, emiatt lesznek benne a reménytelen pillanatok, emiatt jönnek újra elő a veszteségre is, kérlek szépen.
elképzelhető, hogy egy hosszabb kapcsolatra vonatkozólag is vannak neki olyan reményei, vagy olyan elvárásai, amelyek nem teljesülnek, amelyeket ő nagyon nehezen él meg. És mégis azt látom, hogy ott reménykedik, ott van valami vagy az elképzelésével, tehát ha ez a elkötelezett kapcsolat, ez csak a fejében létezik, akkor ez a fejében éli meg a veszteséget. Ha a fizikai síkon is megvan ez az elkötelezett kapcsolat az életében, akkor pedig ott is megéli ezt a veszteséget, hogy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy a nő szeretné, nem tud vele mit csinálni, és ez őt nagyon lesújtja. És ez mindegyiknek köze van hozzád, mert te mint egy ilyen csillag ragyogsz a távolban az ő a vágyainak a ne továbbjaként, és ő ezt szeretné megkaparintani ezt a csillagot, ezért agyal rajta, de le is beszéli magát róla, hogy úgysem sikerül, úgysem megy ez, hát a múltban sem ment, és hogy egyébként is, hogy jövök én ehhez. Tehát így látom, hogy ez a következő néhány napban erre lehet számítani tőle, ami nem azt jelenti, hogy nem fog kísérletet tenni, ami nem azt jelenti, hogy nem fog közeledni, mert, mint mondom, ötletel, újabb és újabb ötletet talál ki, aminek akár lehet az is, hogy meg is próbálja, és nem csak a fejében gondolja ki, mert itt egyértelműen nincsen arra utalás, hogy ez csak és pusztán gondolat marad, de arra sem, hogy biztosan elindul, úgyhogy lehet várni, lehet szeretni, és jönni fog előbb-utóbb. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogyha a kommentben bármilyen reakcióval reagáltok, emojival, vagy bármilyennel, az nagyon jót tesz a csatornának. Köszönöm a lájkot és feliratkozást, és mint mondtam, a leírásban megtaláljátok a workshopot is, ahol sok mindenről tudunk beszélni, és sok mindent meg lehet érteni, ami jelenleg zűrzavaros. Legalábbis az előzőn, az biztos, hogy mindenki kapott olyan információt, ami számára a jövőben hasznos. Úgyhogy ez a következőkben is biztosan így lesz, ezt ígérhetem, hogy én tőlem nem fog függeni. És ha találkozunk ott, akkor annak nagyon fogok örülni, de ha csak itt találkozunk, annak is nagyon fogok örülni. És addig is minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!